Magyarország történelmében fontos szerepet játszottak a kormányfők, akik a mindig aktuális törvényeknek megfelelően kaptak felhatalmazást az ország vezetésére. Ebben a videóban most Magyarország kormányfőit fogom ismertetni röviden, időrendi sorrendben napjainkig. Ha azt hitted, hogy drága hazánk valamiféle süllyedőhajó az óceán fenekén, akkor te még nem játszottál a World of Warships-szel. A mindenki számára ingyenesen minden platformon, akár PC-n és akár konzolon elérhető játék megmutatja számodra, hogy milyen is egy csatahajó működés közben. Több mint 600 különböző, 13 nemzet történelmileg hiteles hadihajója várja, hogy munkába állítsd őket. Ez az online játék lehetővé teszi, hogy barátaiddal elképesztő csatákat vívjatok a vízen, és fényes győzelmet arathassatok. 5 különböző hajótípussal tudsz játszani, pusztítókkal, cirkálókkal, csatahajókkal, repülőgép hordozókkal és a tengeralattjárókkal. Minden típus különböző játékstílust és játékélményt nyújt, valóságos grafikát és játékélményt ad számodra. A játék elképesztő mértékben be tud húzni, és észre se veszed, hogy telik az idő a barátaiddal. A legjobb az, hogy van egy 25 eurós kezdőcsomag, ami rátok vár, ha a videó leírásában található linken keresztül regisztráltok. Minden van benne, ami a játékkarrier megkezdéséhez kell. 500 dublon, 2 millió kredit, egy nagyszerű tier 4-es hajó, 7 nap prémium és 6 commander skill pont. Ha 3-4 meccset lejátszol, biztos, hogy még többhöz meg fog jönni a kedved. Ha a linkemen keresztül regisztrálsz, azzal az én munkámat is jelentős mértékben segíted, minden segítőkéz jól jön. Próbáljátok ki, nem fogjátok megbánni. Gróf Batthyány Lajos. Magyarországon 1848. március 15-én követelték először, hogy alakuljon egy felelős magyar kormány. Ennek a népakarati kijelentésnek a hatására nevezte ki 5. Ferdinánd osztrák császár és magyar király az első magyar miniszterelnököt, Gróf Batthyány Lajost, aki hivatalát 1848. március 17-én kezdte meg. Kormánya az osztrák hatalmat bíráló ellenzéki párt és az osztrák hatalommal való együttélést támogató konzervatív párt koalíciójából jött létre. Batthyányék dolgozták ki az átalakulás törvényeit, és elfogadtatták az utolsó rendi országgyűléssel. Ugyanis az első felelős magyar kormány érdeme volt a népképviseleti országgyűlés megalakítása. A Batthyányi kormány 1848. április 11-től kezdhette meg így érdemi munkáját. Az 1848-as forradalmak hatására Európában megalakult új kormányok közül Batthyányi kormányzata maradt meg a legtovább, több mint fél évig. Batthyány sikeresen a magyar kormány alá rendelte a Magyarországon állomásozó császári és királyi haderőt, a külföldre sorozott magyar katonák hazahívására kísérletet tettek, megalakították a belbiztonságért felelős nemzetőrséget, felállították a Magyar Honvédséget, megalakították az Országos Nemzetőrségi Haditanácsot, aminek Batthyány állt az élére, és Mészáros Lázár hadügyminiszter távolléte alatt ő irányította a hadügyminisztériumot is. Az első magyar miniszterelnök habár monarchia, vagyis királyságpárti volt, a bécsi udvar nem örült annak, milyen sikereket ér el. Batthyány, mivel nem tudta a szerb és horvát csapatokat békés úton leállítani, és az osztrák udvar kétszeri módosítás után sem fogadta el az új batthyányi kormány kinevezését, a miniszterelnök 1848. október 2-án lemondott. Báró Récsei Ádám. 1848. október 3-án 5. Ferdinánd a bécsi udvar nyomására az új magyar törvényeket és a kinevezési eljárást is sértő módon, a forradalmi eredményeket semmibe véve nevezte ki Báró Récsei Ádámot miniszterelnöknek az előző magyar kormány ellenjegyzése nélkül. Récsei ellenjegyezte a saját kinevezését és manifesztumot küldött a Magyar Országgyűlésnek a kinevezésének értesítésével együtt. A Magyar Országgyűlés perbe akarta fogni Récseit, aki október 7-én a bécsi forradalom eseményeinek hatására önként lemondott, október 9-én hivatalosan is felmentették a tisztségéből. Kossuth Lajos. Kossuth Lajos esete speciális a magyar történelemben. 1848. szeptember 11-én a batthyányi kormány megszűnésével az ország eluralkodó szabadságharci helyzetének fényében egy új kormányzati intézményt alakítottak, ami nem igényelte 5. Ferdinánd hozzájárulását, és átvette a végrehajtó hatalom szerepét. Ez lett az Országos Honvédelmi Bizottmány,
aminek elnöke lett Kossuth Lajos. Az OHB célja az volt, hogy amíg a magyar király nem nevez ki új kormányt, addig ez az ideiglenes intézmény lássa el a feladatokat, mellette pedig a szabadságharc vezetését igyekezték kézben tartani. Kossuth Lajos az elnökként az országgyűlés elé terjesztette döntéseit és kijelentette, hogy az OHB csupán végrehajtja azokat. A valóságban viszont Kossuth a saját kezdeményezéseit terjesztette elő, és a Honvédelmi Bizottmányra hivatkozva végrehajtotta azokat. Ezzel az államirányítással konkrétan teljhatalmú kormányfő lett 1849. május 1-ig. Kossuth államfői babérokra tört, amivel végérvényesen kizárhatta volna azt, hogy bárki felelősségre vonhassa. Kezdeményezte, hogy az OHB tényleges kormányzat legyen, egy formális kormány, azonban a bizottmányi tagok nem tudtak erről egyöntetűen szavazni. Már 1849. április 14-én Kossuth elérte, hogy kimondják a Habsburg-ház trónfosztását, és kinevezték őt kormányzó elnökké. A titulus a király személyét helyettesítő kormányzón alapult, azonban államfőként semmiképp nem hagyta volna a bizottmány, hogy kormányfői szerepkörben maradjon. Ezért a kormányzó elnöki kinevezésével együtt az Országos Honvédelmi Bizottmány megszűnt, és új kormány alakulhatott immár Habsburg uralkodói hozzájárulás nélkül. Szemere Bertalan. Szemere Bertalan 1849. május 2-ától lett miniszterelnök Kossuth Lajos kormányzó elnök mellett. Miniszterei az ellenzéki pártból kerültek ki. Kormánya visszarendelte a kormánybiztosokat, fejlesztette a jobbágyfelszabadítási programot, a statáriumot megszüntette. 1849. július 28-án fogadta el a Szemere kormány a nemzetiségi törvényt, ami lehetővé tette az akkori Magyarországon élő nemzetiségek, nyelvi kisebbségek számára a saját nyelvük használatát a közigazgatásban és az oktatásban is. Habár ezzel akarták megnyerni a kisebbségeket a szabadságharc győzelméhez, még a veszteségek ellenére is Szemere a végsőkig igyekezett kitartani a forradalom elvei mellett. Amikor híre ment, hogy orosz katonák fognak támadni keletről, hogy megsegítsék az osztrák csapatokat, Szemere Bertalan miniszterelnök személyesen ment ki tárgyalni az orosz sereg fővezérével. A sikertelen tárgyalás után 1849. augusztus 11-én részt vett az Aradi Országgyűlésen, ahol Kossuth bejelentette a Szemere kormány feloszlását. A miniszterelnök ezt a bejelentést viszont nem volt hajlandó megvárni. Sietve távozott. A rábízott szent koronát és a koronázási jelvényeket Orsova mellett a Habsburg birodalom és az Oszmán birodalom határán húzódó Senki földjén elásta augusztus 23-án, és külföldre emigrált. Ő volt a szabadságharc vezetői közül az utolsó, aki elhagyta a hazáját. Idősebb gróf Andrássy Gyula. Az 1848-49-es forradalom és szabadságharc egyenesági következménye volt, hogy Ferenc József osztrák császár tartományként tekintett az akkori Magyarországra, az élére császári hivatalnokokat bízott meg azzal, hogy érvényesítsék az akaratát. Az 1860-as évekre eluralkodó nemzetközi helyzet és a magyarokkal szembeni belpolitikai viszály következtében Ferenc József kénytelen volt engedni a kiegyezésre törekvő magyar delegációnak. 1867-ben a létrejött kiegyezésnek köszönhetően megalakult az osztrák-magyar monarchia, aminek két fő tagországa volt Ausztria és a Magyar Királyság. Február 20-án Ferenc József osztrák császár és később elismert magyar király így engedélyezte gróf Andrássy Gyula számára, hogy magyar kormányt alakíthasson. A kormány miniszterei a Deák Ferenc eszméit követő Deák pártból kerültek ki. Az Andrássy kormány érdemei közé tartozik, hogy a dualista államberendezkedést megismertették és elfogadtatták a magyar néppel, amit az 1869-ben tartott választáson legitimáltak. A szavazók több mint 55%-a a Deák pártot, vagyis a kormánypártot támogatta. Ezen felül rendezték részben a nemzetiségekkel kapcsolatos nézeteltéréseiket az 1868-ban megkötött horvát-magyar kiegyezéssel. Így a horvátok önkormányzatiságot nyertek, és a Magyar Királyság részeként saját parlamentet működtethettek. Ugyanakkor a horvát képviselők nem bírálhatták felül a magyar törvényeket, és a nemzetiségi képviselőik továbbra sem tudták megfelelő arányban képviselni álláspontjaikat a Magyarországgyűlésben. Andrássy kormányát továbbá az a kritika érte, hogy a többi nemzetiséggel nem egyeztek ki. Andrássy Gyula 1871-ben kapott felkérést arra, hogy legyen a monarchia közös külügyminisztere. A kérést megtisztelőnek tartotta, és a pozíció betöltése érdekében lemondott, a kormánya ezzel pedig 1871. november 14-én feloszlott. Dr. gróf Lónyay Menyhért. Elődje Andrássy lemondásának napján kezdte meg hivatali teendőjét dr. gróf Lónyay Menyhért miniszterelnök a magyar uralkodó felkérésére. Lónyay a kiegyezés szellemében folytatta kormányával munkáját a Deák párt színeiben,
Azonban az országgyűlésben bal középhelyen helyet foglaló képviselők folyamatos támadásai miatt 1872. december 4-én lemondott és kormányát feloszlatta. Szlávy József. Szlávy József 1872. december 4-én alakította meg saját kormányát, amit a Deák párt elvei mentén igyekezett működtetni. Ideiglenes jelleggel miniszterelnökként rövid ideig pénzügyminiszteri és honvédelmi miniszteri feladatokat látott el a kormányán belül. Elődeivel ellentétben ő soha nem akart miniszterelnök lenni, egyszerűen a magyar király felkérésére nem mert nemet mondani. Kortársai rendkívül lelkiismeretes és tépelődő embernek írták le, és pont ezért is reagált időnként hevesen, ha kihozták a sodrából, ugyanakkor békülékeny ember volt, és ez a kormányzatára is jellemző volt. 2 éve alatt minden konfliktus helyzetből kihátrált. 1872. decemberében még tervben volt, hogy a szlávi kormány Ferenc József hozzájárulásával megalapíthatja a Magyar Nemzeti Bankot, azonban szlávi visszalépése miatt erre soha nem került sor a dualizmus alatt. 1873-ban a szlávi kormány a horvát kiegyezés miatt nem támogatta semmilyen formában már a horvátországi magyar pártot, mivel a kiegyezés szerint a magyar kormányzatnak tiszteletben kell tartania a magyar törvényeken felül, de azokat nem felülírva hozott horvát törvényeket. Deák Ferenc úgy megharagudott rá, hogy Szlávy le akart mondani, de Deák erről sürgősen lebeszélte. A kormány válságossá vált, és ezt megnehezítette a szlávi rokonságáról szóló pletykák. Az unokaöccse ugyanis a rokonságukra hivatkozva, mint huszárkapitány, az adósság törlesztésének halasztását akarta kérelmezni a pénzügyminiszternél személyesen. Mivel nem kapott halasztást, párbajra hívta. Szlávy összeszitta és kitagadta emiatt az unokaöccsét. Egy másik eset volt, amikor egy ellenzéki képviselő néhány francia úrral kicsalt Szlávy Józseftől állami kincstári erdőrészeket jelentős fatermelési és kitermelési célzattal, amit egy francia kísérletre alapoztak. Az ellenzéki képviselő átverte Szlávit, aki mérgében kidobatta a komornyikjával a képviselőt. Így nem is volt kérdés, hogy 1874. március 21-én lemondott. Bittó István. Bittó István váltotta Szlávy Józsefet a lemondása napján, aki kormányt alakított a Deák párt képviselőivel. Az ő nevéhez köthető, hogy miniszterelnöki hivatali ideje alatt a Deák párt és a Balközéppárt egyesült, és 2 nappal a lemondása előtt megalakult belőle a Szabadelvű párt. A folyamat annak volt részben betudható, hogy Bittó István volt az első magyar miniszterelnök a történelemben, aki az ellenzéknek adott igazat az országgyűlésben, és nyíltan kormánypárti miniszterelnökként melléjük állt. 1875. március 2-án mondott le. Báró Venkheim Béla. Venkheim Béla Bittó Istvánt váltotta Ferenc József felkérésére, miután a Szabadelvű párt megnyerte az 1875-ös választást. Így a párt színeiben ő lett a következő miniszterelnök, és mellette a király személye körüli miniszter titulusát is megtartotta. Kabinete habár 1875. október 20-án megszűnt, Venkheim Béla soha nem mondott le. Tisza Kálmán. Tisza Kálmán 1875. október 20-án átvette a miniszterelnöki széket, és mellette belügyminiszter maradt. Gyakorlatilag a kormányának a miniszterei változatlanok maradtak a Venkheim kormány alapján, csupán a miniszterelnök személye változott. A Szabadelvű párt az ő miniszterelnöksége alatt erősödött meg, és intézményes kereteket biztosított arra, hogy a Magyar Királyság területén is gyökeret várjon a kapitalizmus. Modern polgári államszervezetet alakított ki kormányával, és a magyar államot bármilyen úton támadó tömegmozgalmakkal szemben erőteljesen felszólalt. 1876-ban megyerendezést tartott és felszámoltatta a régi közigazgatási egységeket, majd 65 vármegyére osztotta fel a Magyar Királyságot, aminek száma később változott csak meg. A folyamat alól egyedül a Magyar Tengermelléket, illetve Fiume városát hagyták ki, ami közigazgatásilag a Magyar Királysághoz tartozott, de továbbra is külön entitásként kezelték, elkülönített részként. 1878-79-ben vezette be Tisza Kálmán kormánya az első magyar nyelvű büntető törvénykönyvet, felállították a csendőrséget és Budapesten külön az államrendőrséget. Tisza ugyanakkor kísérletet tett arra, hogy a politikai életből teljesen kizárják a nemzetiségeket. Az iskolákban is korlátozták a nyelvhasználatot. Erőszakos magyarosításba kezdtek, jellemzően nemzeti kisebbségi településeknek is külön magyar neveket adtak. A kormányának érdeme az új főváros Budapest létrejötte, az 1879-ben bekövetkezett szegedi árvíz után Szeged újjáépítése, az országház megépítésének elkezdése,
a Magyar Állami Operaház felépítése, mellette pedig számos beruházást valósítottak meg az országban építkezés és vasútépítés szempontjából. Tiszát a közvélemény és még politikus társai is csak generálisnak gúnyolta, mivel rendkívül határozott és tekintélyt megkövetelő, szilárd személyiség volt. Kompromisszumokra nem volt kapható. Politikai bukását az jelentette, hogy habár rengeteg kiváló képességi politikus társa segítette munkáját, legtöbbjükről az 1880-as évekre kiderült, hogy korrupcióban érintettek. Az 1889. évi véderő törvény javaslattal Tisza Kálmán népszerűtlen lett. A törvény ugyanis korlátozta volna az újoncállítást, ami a monarchián belül sértette volna a magyar szuverenitást, amennyiben a haderőt korlátoznák. Egy 1879-ben bevezetett törvény végleg aláásta 1889-ben Tisza sikerét. A törvény ugyanis eltörölte minden olyan magyar ember állampolgárságát, aki legalább 10 évig nem tér vissza szülőhazájába. Ezzel pedig 1889-ben Kossuth Lajos és valamennyi emigrált társának elvették a magyar állampolgárságát. 1890-ben tüntetések sorozata vette kezdetét, március 15-én Tisza így beadta a lemondását. A távozását úgy próbálta népszerűsíteni a nyilvánosság előtt, hogy lemondásával együtt üzent a bécsi udvarnak, hogy az ő állampolgárságát is vegyék akkor el. Természetesen Tiszát ez a kérdés valójában soha se foglalkoztatta, ahogy az országgyűlés többi képviselőit sem feltétlen. Gróf Szapáry Gyula. Ferenc József Tisza lemondása után gróf Szapáry Gyulát bízta meg a szabadelvű párttól, hogy alakítson kormányt. Ennek a kabinetnek az érdeme, hogy a magyar közigazgatást teljes egészében államosították. Az erdélyi szászokat politikai érdeküknek megfelelően meggyőzték, és pártjukat a szabadelvű pártba tudták olvasztani. Szapáry kormánya 1892-ben állt elő egy új valuta bevezetésével, amit osztrák-magyar koronának neveztek. Ez lett nem csak a Magyar Királyság, hanem a teljes osztrák-magyar monarchia első aranyalapú fizetőeszköze, ami konvertibilis lett az akkori többi aranyalapú valutával. Szapáry 1892. november 17-én lemondott. Vekerle Sándor. Első kormány. Vekerle Sándor az első polgári származású magyar miniszterelnök volt, aki elődjét Szapáry Gyulát a lemondása napján váltott. A szabadelvű kormányzata hozta meg az első egyházpolitikai törvényeket, ráadásul ekkor rendszeresítették a személyt azonosító dokumentumokat, vagyis a későbbi személyigazolványt. Mivel az országgyűlés leszavazta a kötelező polgári házasságról szóló törvényjavaslatát, Vekerle Sándor 1895. január 17-én lemondott. Báró Bánffy Dezső. A szabadelvű párt színeiben Vekerle Sándort Báró Bánffy Dezső váltotta. Az 1896-ban zajlott választások eredményének tükrében Bánffy kormánya változatlan formában működött tovább, azonban sikere nem tarthatott sokáig. 1898-ban az Isly klauzula néven elhíresült törvényjavaslat nem várt problémát és politikai válságot okozott. A törvényjavaslat 1903-ig egyoldalúan hosszabbította volna meg az osztrák-magyar gazdasági kiegyezést. Ez a kölcsönös kiegyezés elvét sértette, és a törvényjavaslat alapján akár az osztrákok is dönthettek volna arról egyoldalúan, hogy a magyaroknak a gazdasági kiegyezés jegyében milyen terheket kell vállalniuk. Bánffyt és kormányát hazaárulónak nevezte az ellenzék, holott a valósága az volt, hogy a törvény lehetővé tette a kiegyezés megújításának az elnyújtását, és ezért vezette be az osztrák és a magyar parlament is ezt a törvényt. A kialakult gazdasági világválság miatt egyik fél sem tudta volna a kötelezettségeiket megfelelően teljesíteni. A helyzetet külön nehezítette, hogy Bánffy volt az első magyar miniszterelnök, aki párbajra hívta ki a Nemzeti Párt színeiben tevékenykedő Horánszky Nándort. A párbaj azért maradt el, mert a két fél nem tudott megegyezni abban, hogy nyilvánosság előtt a fegyveres párbajukat megtorlásnak vagy elégtételnek nevezzék. Mivel ebben nem tudtak megegyezni, ezért a párbaj elmaradt, és az eluralkodott politikai lavina miatt, illetve a szabadelvű pártból való tömeges kilépések miatt Bánffy és kormánya lemondott 1899. február 26-án. Dr. Széll Kálmán. Bánffy Dezsőt Széll Kálmán váltotta 1899. február 26-án a szabadelvű pártból. A politikai válság csillapítására miniszterelnökként kiegyezett az ellenzéki pártokkal, hogy hagyjanak fel az obstrukcióval, vagyis ne akadályozzák szándékosan az országgyűlésben a munkát. Sikeresen megújította 1901-ben az összeférhetetlenségi törvényt, és nyomorenyhítő intézkedéseket hozott, amik látványos eredményeket mutatott a közvélemény szemében, de hosszú távon nem javítottak a szegényebbek élethelyzetén.
Politikai bukását az okozta, hogy az elhalogatott osztrák-magyar gazdasági kiegyezést meg kellett újítani. Széll Kálmán miniszterelnök minden osztrák kérést elfogadott annak reményében, hogy tesznek a magyarok felé engedményeket, de erre nem került sor. Sőt, osztrák nyomásra még az országgyűlés elé kellett állnia egy olyan javaslattal, hogy a magyar haderő létszámát fokozniuk kell. Emiatt az ellenzék újra obstrukcióba kezdett. Így nem tudták elfogadni az 1903. évi költségvetést, és emiatt egy ex-lex állapot, vagyis törvényen kívüli állapot, nem szabályozott helyzet alakult ki. Az elfogadása nélkül Széll Kálmán kormánya nem tudta megvalósítani se ezért az új horvát-magyar kereskedelmi egyezményt. Ez országos botrányt eredményezett, horvát-szlavón országban magyar ellenes zendülés tört ki, a szabadelvű párt szétszakadt. Széll Kálmán 1903. június 27-én mondott le. Dr. Gróf Kunhédervári Károly. Első kormány. Dr. Gróf Kunhédervári Károly váltotta Széll Kálmánt a szabadelvű pártból, aki tárgyalásos úton próbált békét teremteni a kaotikus politikai helyzetben. 1903. július 9-én Pap Zoltán független képviselő a ház asztalára 10 000 koronát tett le, és közölte, hogy a kormánypárt megpróbálta megvesztegetni azzal, hogy ő és ellenzéki társai hagyjanak fel az obstrukcióval. A kivizsgálás során egyedül Kunhédervári miniszterelnökkel szemben nem találtak kompromittáló dolgot, ám mikor két képviselőtársa miatt külföldre menekült, beadta a lemondását, amit Ferenc József osztrák császár és magyar király nem fogadott el, és újra kinevezte őt. Ám mikor a magyar uralkodótól a haderőkötelezettségek csökkentését kérelmezte és elutasítást kapott, az osztrák miniszterelnök egy magyarokat lekísérlő beszéddel végleg aláásta a magyar miniszterelnök tekintélyét, aki 1903. november 3-án ténylegesen lemondott. Gróf Tisza István. Első kormány. Kunhédervári után a szabadelvű gróf Tisza István lett a következő miniszterelnök. Kormányzata érte el, hogy második Rákóczi Ferenc hamvait Magyarországra hozzák. Tisza István a korábbi miniszterelnöknek, Tisza Kálmánnak volt a fia. István még apjánál is keményebbkező és szigorú miniszterelnök és belügyminiszter volt egy személyben. Az obstrukció csillapításával elfogadtatta a parlamenttel az újonc létszámnövelést, vasúti sztrájkokat veretett szét, sőt még a hajdú-bihari parasztoknak szervezett szocialista gyűlést is szétverette a csendőrséggel. Az intézkedés során több százan megsérültek és 33-an haltak meg. 1904. november 18-án az obstrukció letörésére a szabadelvűek házszabálymódosítást nyújtottak be. A javaslat szerint egy törvénymódosító javaslat felterjesztését követően a szavazást nem lehetett időhúzó beszédekkel lassítani, és egy rendbontó képviselőt bármikor ki lehetett vezetni a teremből, akár karhatalmi erővel is. A javaslat megszavazásakor Tisza István miniszterelnök miután befejezte a beszédét, Perccel Gábor házelnök a házszabály megsértésével csak csendben rendelte el az azonnali szavazást, és közben meglengette a zsebkendőjét. Az ellenzéki képviselők nem értették, hogy a házelnök mit csinál, ezért kíváncsiságból felálltak a helyükről. Ebben az időszakban az országgyűlésben igen szavazatnak számított a felállás, az ülés pedig nemnek. Az ellenzék a következő ülés napján összetörte az országgyűlés termének valamennyi bútorát, és a kiérkező karhatalmistákat is megdobálták vele. A vad állapotok miatt Ferenc József magyar királyként feloszlatta 1905. január 3-án az országgyűlést, és új választásokat írt ki. A szabadelvű párt habár vesztett, az uralkodó megbízásából Tiszáék még június 18-áig ügyvezető kormányként működtek, az új miniszterelnök és kabinetének összeverbuválódásáig. Báró-Fejérvári Géza. Mivel a szövetkezet ellenzék néven összetömörült a kiegyezést elutasító politikusok zöme, és még meg is nyerte az 1905-ös választást, Ferenc József június 18-ig ügyvezető kormányként tartotta meg Tisza István kabinetét. Mivel a koalícióból a magyar uralkodó nem akarta, hogy kormány alakuljon, ezért a választást elvesztett szabadelvű pártból kérte fel Báró-Fejérvári Gézát miniszterelnöknek. Ez súlyos belpolitikai válságot hozott a Magyar Királyságra. A kormány munkája teljesen ellehetetlenedett az ellenzék miatt. Darabont kormánynak nevezték Fejérvári kabinetét, miután a koalíció a tárgyalások során folyamatosan engedett a követeléseiből, 1906-ban Fejérvári miniszterelnök közvetítésével kibékült az ellenzék Ferenc Józseffel. Fejérvári még április 8-án lemondott, hogy a szövetkezet ellenzék valódi miniszterelnök jelöltje vegye át a helyét. Vekerle Sándor. Második kormány. Vekerle Sándor lett a szövetkezett ellenzék által támogatott miniszterelnök,
akinek népszerűségét az 1906-os választás is igazolt. A koalíció viszont olyan szinten megoszlott, hogy Wekerle nem tudta egyetlen tervét sem megvalósítani. Az 1910-es választást elvesztette. Dr. Gróf Kunhédervári Károly. Második kormány. Kunhédervári 1910. január 17-én alakította meg második kormányát a Tisza István vezette Nemzeti Munkapárt színeiben. Ez volt a magyar történelem legkisebb létszámú kormánya, aminek mindössze 6 tagja volt. A miniszterelnök itt egy személyben volt még a belügyminiszter, a király személye körüli miniszter és a Horváth Szlavon Dalmát tárca nélküli miniszter. Az évi véderő törvény vitája során a parlamenti ellenzék obstrukcióba kezdett, és a krízist nem tudták kezelni. 1912. április 22-én Kunhédervári lemondott. Lukács László. Lukács László lett a következő miniszterelnök a Nemzeti Munkapárt színeiben. Miniszterelnöksége alatt agresszív légkör lett úrrá a közéletben. Erőszakosan megszavaztatták a véderő törvényt, és az ellenzéki obstrukciót elfojtották azzal, hogy a megvadult ellenzéki képviselőket a karhatalmisták kivitték a teremből. Ezen az ülésen történt Tisza István, az akkori házelnök ellen az első merénylet, amit szerencsésen túlélt. Lukács László egy rágalmazási perbe került korábbi pénzügyminisztersége miatt. A per szerint 4 millió koronát vett fel a Magyar Banktól, amit a Nemzeti Munkapárt kasszájába fizetett be az 1910. évi képviselőválasztások költségeinek fedezésére. Lukács miniszterelnök elvesztette a pert, és 1913. június 10-én kormányával lemondott. Gróf Tisza István. Második kormány. Lukács Lászlót a Nemzeti Munkapárt alapítója Tisza István követte, aki másodjára alakított kormányt. Az első világháború alatt rendeletekkel szabályozta a gyülekezési jogot, és a hatóságok ellenőrzési körébe helyezte át az újságok engedélyeztetését. Törekedett a horvátokkal jó viszonyt ápolni. 4. Károly magyar király utasítására 1917. június 15-én lemondott, és frontszolgálatot vállalt a háborúban. Gróf Eszterházy Móricz. Eszterházy Móricz miniszterelnöksége a kortársai számára is váratlan volt, mivel mindenki azt hitte, hogy ifjabb Andrássy Gyulát jelöli ki 4. Károly a feladatra. Móriczról tudta a király egyedül, hogy nem német párti és ráadásul független, nem tartozik egyik párthoz se, vagyis ő elősegítheti a háború befejezését. Minisztereit a parlament összes pártjából válogatta be, afféle egység kormányként. A Nemzeti Munkapárt viszont a parlamenti többsége miatt akadályoztatta Eszterházy kormányát, ráadásul a miniszterelnök minden tekintélyét elvesztette, amiért politikája arról szólt, hogy minden miniszter pártjának próbált megfelelni. 4. Károly sem tájékoztatta arról, hogy a magyarok nevében béketárgyaláson vesz részt. 1918. augusztus 20-án lemondott. Wekerle Sándor. Harmadik kormány. Eszterházit Wekerle Sándor váltotta, aki elődje kormányát változatlanul átvette. 4. Károly kezdeményezése a békére és a terve, hogy a monarchia helyén egy szövetségi államot hoznak létre, felhergelte a magyar parlamentet. Wekerle úgy értelmezte, hogy Ausztriával innentől csak az uralkodó személye közös. A miniszterelnök viszont se a király elképzeléseit, sem a sajátját nem tudta lefektetni, mert a felbőszült tömeg a magyar kormányt hibáztatta a háború elvesztéséért. 1918. október 23-án lemondott, és kezdetét vette az őszi rózsás forradalom. Gróf Hadik János. Az őszi rózsás forradalom hatására a tömeg Károlyi Mihályt akarta miniszterelnöknek, de a Habsburg József főherceg, aki kormányzóként megtehette volna, de helyette inkább Hadik János nevezte ki miniszterelnöknek, hogy a forradalmi tömegek zendülését le tudják törni. Budapesten a forradalomból fegyveres felkelés lett, és a politikai foglyok kiszabadításával elfoglalták a város főbb stratégiai pontjait. Hadik kinevezett, de esküt nem tett miniszterelnökként, még a kabinet listáját is alig tudta befejezni. Mindössze 17 órán át volt miniszterelnök, 1918. október 30-áról 31-ére. Gróf Károlyi Mihály. A wilsoni elveket követő háború ellenes magyar pártok koalíciója
A Magyar Nemzeti Tanács nyomására József főherceg Károly Mihályt nevezte ki miniszterelnöknek 1918. október 31-én. Ő lett ezzel a Károly-féle Magyar Népköztársaság első miniszterelnöke. Innentől az írni-olvasni tudó 21 év feletti férfiak és 24 év feletti nők kaptak szavazati jogot, az élet minden területén Károly szabadságot hirdetett. A tömegnyomor és az infláció miatt bevezette a munkanélküli segélyt, elengedte az adóhátralékokat és betiltotta a 14 éven aluli gyermekek munkaviszony létesítését. A földreformmal újra akarták osztani a földeket az embereknek, de ezt a gyakorlatban nem tudták megfelelően kivitelezni, mellette teret nyertek a szélsőséges mozgalmak. 1919. január 19-én Károly lett az új államfő, miután 4. Károly az uralkodás gyakorlásának jogáról lemondott. Károly Mihály köztársasági elnök lett. Berinkei Dénes. Károly Mihály köztársasági elnöki kinevezése mellett megalakult Berinkei Dénes kormánya, ami 1919. március 21-én szűnt meg a Magyar Népköztársasággal együtt, és ezen a napon jött létre a kommunista hatalomátvételnek köszönhetően a Magyar Tanácsköztársaság. Garbai Sándor. A Magyar Tanácsköztársaság egyetlen elnöke, aki kormányfői feladatot látott el, az Garbai Sándor volt. A kormányát forradalmi kormányzó tanácsnak nevezték, az elnöki tisztségét ő töltötte be, de a tényleges főnök a háttérben Kun Béla volt, aki moszkvai kapcsolatai révén komoly tekintélynek számított. Gyakorlatilag az akkori bolsevik Szovjet-Oroszország államosító, tagosító államberendezkedését vették át, elvettek minden értékes vagyont, tulajdont, ingóságot és állami kézbe helyezték. A rendszer ellenségeit karhatalmista csoportokkal üldözték, amiknek eszköze a vörös terror volt. Ellenforradalmi erőt képviselve az elüldözött anti-bolsevik politikusok saját kormányokat alakítottak. Gróf Károlyi Gyula alapította meg az aradi kormányt és az első és második szegedi kormányt, míg P. Ábrahám Dezső a harmadik szegedi kormányt. 1919. augusztus 1-én a Tanácsköztársaság megszűnt. Peil Gyula. Peil Gyula 1919. augusztus 1-én lett miniszterelnök és államfő, aki ezzel az első magyar köztársaság első miniszterelnöke volt, a Magyar Szociáldemokrata Párt színeiben. A kormányban viszont a kommunistákkal való együttműködést tiltó, valójában jobboldali érzelmű szociáldemokrata politikusok foglaltak helyet, és egy szakszervezeti kormányt alakítottak. A Peil kormány feladata a tanácsköztársaság rendszerének leépítése volt. A Károly-féle népköztársasági törvényeket emelték vissza, a bolsevik közigazgatást és államberendezkedést teljesen lebontották. Azért, hogy belpolitikai szinten a kormány legitim legyen a nép és a többi magyar politikus szemében, a Peil kormány jobboldali szociáldemokratái koalíciós partner kerestek a kabinet bővítéséhez, amit viszont nem tudtak megvalósítani, ugyanis nem tekintették a Peil kormányt elismert végrehajtó hatalomnak, de még külföldön sem. Peil Gyula bukását az okozta, hogy a Párizsi Békekonferencia 5-ös tanácsa nem tekintette legitimnek a kormányát, és nem is küldhettek békedelegációt az első világháborút lezáró békeszerződés megkötésére. A románokkal való béketárgyalások is kudarcba fulladtak. Augusztus 4-én elfoglalták Budapestet, és román katonák kezdték ellenőrzésük alá venni a magyar közigazgatást. Eközben Siófok felől a Horthy Miklós vezette nemzeti hadsereg rendcsinálás címén bolsevik és kommunistákkal szimpatizáló szociáldemokratákon, illetve vélt egykori karhatalmisták csatlósain megkezdték a fehér terrort. Peil Gyula 1919. augusztus 6-án mondott le Friedrich István nyomására. Friedrich István. Friedrich a Fehérház bajtársi egyesület vezetője volt, ami egy jobboldali ellenforradalmi szerveződésnek számított, vagyis ellene volt az őszi rózsás forradalom okozta népköztársasági rendszernek és a későbbi tanácsköztársaságnak. 1919. augusztus 6-án Friedrich Habsburg József főherceg támogatásával, a román csapatok kíséretével és az olasz megbízottak tudtával lemondotta Peil Gyulát, és átvette a miniszterelnöki széket augusztus 7-én. A kabinettagok a később alakult Keresztény Egyesülés pártjának és az Országos Kisgazda és Földműves Párt koalícióját hozták össze. E rövid időszakban 3-szor is kormányt alakítottak Friedrich vezetésével. A tanácsköztársaság rendeleteinek nagy részét érvénytelenítették, és egy új választójogi rendeletet vezettek be, ami megszüntette a népköztársasági választójogi viszonyokat. Az Antant és a román csapatok nyomására Friedrich és kormánya 1919. november 24-én lemondott.
Huszár Károly. Amikor Sir George Clare képviselte a szövetséges hatalmakat Budapesten, jelezte a Friedrich kormány felé, hogy egy olyan koncentrációs kormányt kell alakítani, amiben a magyar társadalom valamennyi rétege képviselve van. Friedrich lemondásával Huszár Károlyt találták alkalmasnak arra, hogy egy ilyen kormánynak legyen a miniszterelnöke. Ezért ebben a kormányban valamennyi pártnak a politikusa helyet kapott. E feltétel teljesítésével a Huszár kormány 1919. november 24-től megkezdte munkáját, és meghívást kaptak az első világháborút lezáró békekonferenciára. A Huszár kormány feladata volt az 1920. évi választások kiírásának megszervezése, az alkotmányozó nemzetgyűlés lebonyolítása, és Huszár Károly miniszterelnöksége alatt történt meg, hogy új államfőt neveztek ki a nemzetgyűlés jogi keretein belül, egy kormányzót, aki a magyar király személyét helyettesíti. Ő lett Horthy Miklós. Az új államfő személyével és a választási eredményekkel egyértelművé vált, hogy a Huszár kormány feladata 1920. március 15-én véget ért. Simonyi Sem-Adam Sándor. 1920. március 15-től a Horthy által megbízott Simonyi Sem-Adam Sándor alakított kormányt a Keresztény Egyesülés pártja és az Országos Földműves és Kisgazdapárt koalíciójában. A Simonyi Sem-Adam kormány feladata volt a trianoni békeszerződés aláírása az újjáalakult, király nélküli Magyar Királyság nevében, és a román csapatok kivonásának megvalósítása az országból. A végrehajtása után alig több mint egy hónappal a miniszterelnök és kormánya 1920. július 19-én lemondott. Az oka a trianoni békeszerződésből fakadó politikai csalódottság és a fehér terror közvéleményben megjelent bizonyítékainak felbukkanása volt, továbbá a politikusok közt még párton belül is megosztó numerus clausus törvény elfogadása, ami korlátozta a felsőoktatásban tanuló zsidó hallgatók számát. Gróf Teleki Pál. Első kormány. Gróf Teleki Pál Horthy Miklós kormányzó megbízásából folytatta a Simonyi Sem-Adam kormány koalícióját, megőrizve a feladatot egy saját kormány megalakításával. A kormány gyengeségét jelezte, hogy a pénzügyminiszter személye miatt egyszer újjá kellett alakulniuk annak ellenére, hogy beadta a Teleki kormány a lemondását. Teleki bukását az okozta, hogy itt érvényesítették a numerus clausus törvényt, illetve az, hogy 4. Károly magyar király puccs formájában visszakívánta venni a magyar trónt, és ebben a kérdésben Teleki a király pártját fogta, míg Horthy tudta, hogy amennyiben a király visszaülne a trónba, azzal megborítja az ország politikai stabilitását, és a nyugati országok szemében megszegnék azt a megállapodást, mely szerint Habsburg többet nem ülhet trónon sem Ausztriában, sem Magyarországon. Gróf Bethlen István. 1921. április 14-én Teleki ballépése miatt Horthy Bethlen Istvánnak adott lehetőséget kormányalakításra. A Bethlen kormány kénytelen volt szembenézni azzal, hogy az ország a kétharmadát elvesztette, és királypárti, de még revíziós fegyveres mozgalmakat is derékba kell törniük azért, hogy a belső stabilitását a Magyar Királyság megőrizhesse. A budaörsi csatával Bethlen meghiúsította 4. Károly második puccs kísérletét, majd kimondotta a Habsburg-ház trónfosztását. A Bethlen kormány célja a gazdasági és a társadalmi stabilitás elérése volt, ezért is nevezték a bethleni politika időszakát a konszolidáció korszakának. Titokban kiegyeztek a szociáldemokratákkal a Bethlen-Preyer paktum tartalma alapján, így a szociáldemokraták felhagytak a tömegsztrájkokkal és a hatalom elleni izgatással, cserébe legalizálták a pártjukat és a választásokon is engedték indulni őket. 1922-ben Bethlen megnyerte a választásokat, 1924-ben létrehozták a Magyar Nemzeti Bankot, 1927-ben bevezették az új magyar valutát, a pengőt, és új vámrendszer dolgoztak ki a kötelező beteg- és nyugdíjbiztosítás mellett. Külpolitikájában a revíziót támogatták, de külföldön csak etnikai revízióról nyilatkoztak, a belpolitikában teljes területi revíziót hangoztattak. A Bethlen kormány titokban támogatta a revíziós fegyveres megmozdulások által gerjesztett nyugat-magyarországi felkelést, így ki tudták kényszeríteni a soproni népszavazást, és a Sopron környéki magyar falvak szavazatainak beszámításával a soproni területeket Magyarországhoz csatolták. Ez további területszerzéseket eredményezett a későbbiekben. Oktatás és kultúrpolitikai fejlesztéseket hirdettek, rengeteg kultúrház és iskola épült, megreformálták a teljes magyar köz- és felsőoktatást. A német és olasz együttműködéseket fokozatosan leépítették, míg Angliával és Olaszországgal szoros együttműködésre törekedett a Bethlen kormány. Az 1925-ben kiszivárgott frankhamisítási botrány ezeket az együttműködéseket tönkretette,
mivel számos kormányzati politikus titokban részt vett egy szervezett frankhamisításban aféle bosszúállásként Trianonért, no meg persze jelentős haszonszerzésért. Bethlen ezért felajánlotta a kormányzó felé lemondását, de Horthy nem engedett. 1926-ban megint megnyerte a választást, 1927-ben a magyar kormány kénytelen volt magyar-olasz barátsági szerződést kötni. 1929-ben a nagy gazdasági világválság miatt a Bethlen kormány megszorító intézkedéseket vezetett be, a boltokban jegyrendszerrel lehetett innentől vásárolni. Habár támogatottsága csökkent, Bethlen 1931-ben megint megnyerte a választást, de a miniszterelnök a kormányalakítás után néhány hónappal, 1931. augusztus 24-én lemondott. Gróf Károlyi Gyula. Az Egységes Párt, ami a korábbi felőrlődött, megtizelődött jobboldali konzervatív, illetve keresztény pártok tagjait tömörítette egybe, koalícióra lépve a kereszténygazdasági és szociális párttal sikeres kormányt tudott kicsikarni magából, aminek miniszterelnöke Gróf Károlyi Gyula lett, akit a kormányzó kért fel kormányalakításra. Károlyi a bethleni elveket igyekezte továbbvinni, viszont szaporodtak a tüntetések, erősödtek a szélsőséges mozgalmak az országban. A biatorbágyi merényletre hivatkozva Károlyék statáriumot vezettek be, vagyis a szélsőséges mozgalmak és a fegyveres aktivizmusuk a szervezett bűnözés leverésére rögtönítélő bíróságokat állítottak fel, ahol több esetben is született halálos ítélet. Károlyi Gyula népszerűsége rohamosan csökkent még ezek után is, 1932. október 1-én lemondott. Gömbös Gyula. Gömbös Gyula egy szélsőséges gondolatokat ébresztő politikus volt, aki korábban a fajvédők vezetője volt. Mivel a kompetens személyek száma csökkent, akikkel Horthy Miklós együtt tudott volna dolgozni, és a nemzetközi politikai megítélésén tudott is volna javítani az országnak. Gömbös Gyula miután az Egységes Párt színében megkapta a felkérést, kormányalakítását követően a pártot Nemzeti Egység pártjára változtatta politikai unszolásra. 95 pontos nemzeti munkatervében ismertette programját. Felszámolta a statáriumot, a gazdaságot protekcionizmussal igyekezte védeni, olasz útja során szoros barátságot kötött példaképével, Benito Mussolini olasz fasiszta, diktátori hajlamú miniszterelnökével, és mellette elnyerte 11. Pius pápa rokonszenvét. Egyezményt hozott az osztrákokkal, a németekkel és az olaszokkal. Szoros együttműködésbe kezdett később a Hitler által vezetett náci Németországgal, és európai országként elsőként létesített diplomáciai kapcsolatot a Magyar Királyság a Szovjetunióval Gömbös Gyulának köszönhetően. Gömbös olasz és német kapcsolatainak megfogalmazott magyar revíziós gondolatokat is, mellette területi igényeket, amiket nem diplomáciai úton képzelt el, mint visszaszerezhető földeket. Kísérletet tett arra, hogy a Gömbös kormány politikája a konzervatív liberális bethleni vonal helyett egy jobboldali autokrata elképzelésben öltsön testet olasz mintára. 1935-ben erőszakos úton megnyerte a választást és elérte, hogy Horthy nyugdíjazzon 22 honvéd tábornokot, így a Gömbössel szimpatizáló fiatalok vették át a helyét. A NEP-ből a bethleni elveket követők azonnal kiléptek, mikor látták, hogy autokrata rendszer akar kiépülni. Tudták, hogy a választáson rengeteg törvénysértés történt, mellette fegyverrel fenyegették azokat, akik nem Gömbösre akartak szavazni. Néhány esetben még a szavazókra is lőttek. Az autokrata rendszer kiépítésének akadálya Horthy kormányzó volt, aki nem engedett ennek, és amikor megtudta, hogy Gömbös halálos beteg, szándékosan halogatta a menesztését, míg politikai ellenfelei egyenesen kérték, hogy mihamarabb távolítsák el a hivatalából. A Gömbölininek csúfolt miniszterelnök 1936. október 2-án alkalmatlanná vált egészsége miatt. Vese bajban hunyt el október 6-án. Darányi Kálmán. Darányi 1936. október 6-án megbízottként látta el feladatát, majd október 12-től már kinevezett miniszterelnökként állította fel a nyíltan revizionista és náci barát kabinettjét a NEP-ből. A győri programban egy 1 milliárd pengős hadseregfejlesztést hirdetett. Annak ellenére, hogy nyíltan nem közeledett a németek felé külpolitikai szinten, 1938-ra az Anschluss hatására mérsékelnie kellett az országba betörő náci propagandát. Az első zsidó törvény megalkotásának fontos vitáját képezte a kormánya tevékenysége. Miniszterelnöki karriere végén titokban megegyezett Hubai Kálmánnal, az illegalitásban tevékenykedő hungarista mozgalomnak és a többszörösen betiltott pártjaiknak a vezetőjével, hogy amennyiben felhagynak a rendszert megdönteni kívánó terveikkel, legalizálják őket és pártot alapítva mandátumot kaphatnak a parlamentben. Emiatt elvesztette valamennyi politikus társa bizalmát, és egészségügyi állapotára hivatkozva kérte a felmentését,
amit meg is kapott a kormányzótól 1938. május 14-én. Imrédy Béla. Imrédy Béla mélyen vallásos keresztény miniszterelnök volt, és szintén a NEP berkein belül került kiválasztásra Horthy Miklós kormányzó által. Imrédy kormánya bevezette az első zsidó törvényt, a titkos választás újrabevezetésével emelték a műveltségi és vagyoni cenzust, ezzel közel 300 000 fő már a következő választásokon már nem szavazhatott. Eleinte üldözte Imrédy a nyilasokat, vezetőjüket Szálasi Ferencet bebörtönöztette. A közalkalmazottak számára megtiltotta, hogy szélsőjobb vagy szélső baloldali pártokba lépjenek be. Olykor még a baloldalt is tiltották. 1938 végén autoritár rendszer kiépítésén dolgozott, ami miatt rossz viszonyba került több politikus társával, és még a kormányzót is magára haragította. Horthyval közösen Berlinben tett látogatást, majd kiegyezett a Kisantantal a fegyverkezés tekintetében, majd olasz és német segítséggel az első bécsi döntés értelmében visszaszerezte Magyarországnak a felvidék déli részét. Amikor a parlament házszabályán akart módosítani, hogy autokrata vezető lehessen, és a parlament felé ne legyen a magyar kormánynak semmilyen kötelezettsége, a teljes országgyűlés Imrédy ellen fordult és leszavazták. Ekkor le akart mondani, de Horthy politikai okokból ezt nem fogadta el. Létrehozta a Magyar Élet mozgalmat, amiben egyesített minden szélső jobboldali mozgalmat a nyilasokén kívül, majd elkezdte kormányával megtervezni egy szigorúbb zsidó törvény tartalmát. Ez erős gyanakvásra adott okot a kormányzónál, majd Bethlen István és több politikus társa is be tudta bizonyítani, hogy Imrédy Béla egyik dédszülője zsidó származású volt, ezzel pedig a miniszterelnök zsidó politikáját sikeresen aláásták. 1939. február 16-án mondott le. Gróf Teleki Pál, második kormány. Teleki Pál miniszterelnökként a Magyar Élet pártja színeiben elhatárolódott a szélső jobboldaltól és be is tiltotta a Magyar Nemzeti Szocialista Pártot, ugyanakkor elfogadta a második zsidó törvényt is, amit még Imrédy Béla dolgozott ki korábban. Külpolitikáját a tengelyhatalmak és a nyugat-európai országok közti hintázás jellemezte. A Teleki kormány csatlakozott a szovjetellenes antikomintern paktumhoz, kezdeményezte Kárpátalja katonai megszállását Csehszlovákia szétesése után, ugyanakkor a második világháború kitörésétől Teleki nem engedte, hogy német csapatok haladjanak át a Magyar Királyság területén. Egyedül a kassai vasútvonalat használhatták, Teleki fogadta az országba a lengyel menekülteket is. 1940-ben a második bécsi döntés hatására visszaszerezték Észak-Erdélyt és Székelyföldet. Ezzel a teleki kormány lekötelezetté vált Hitler felé. Teleki örökbarátsági szerződést kötött Jugoszláviával annak ellenére, hogy a délvidéket illetően területi követelések fogalmazódtak meg. Hitler, mivel támadni kívánta Jugoszláviát, ezért a Magyar Honvédség támadását remélte. Teleki Pál a szerződés tartalmát be akarta tartani, viszont a megszállásban való aktív részvételt szorgalmazta a honvédség vezérkara, de még Horthy Miklós kormányzó is. Nagy-Britannia ezután jelezte a Magyar Királyságnak, hogy megszállás esetén hadüzenetre számíthat. Teleki ezért 1941. április 3-án öngyilkosságot követett el. Dr. Keresztes Fischer Ferenc néhány napig helyettesítette személyét a következő miniszterelnök kinevezéséig. Dr. Bárdossy László. Dr. Bárdossy László kapott felhatalmazást a kormányzótól a kormányalakításra, és ő készséggel eleget tett mind a német, mind pedig a honvéd vezérkari kérésnek. Elrendelte Délvidék lerohanását, bevezettette a harmadik zsidó törvényt, és Kassa bombázásáig nem kívánta kijelenteni, hogy a Magyar Királyság háborúban állna a Szovjetunióval. Miniszterelnöksége alatt deportálták az első magyar zsidókat, akiket a Kamenec-Podolszkiji mészárlás során öltek meg. Német és olasz nyomásra a magyar kormányzó távollétében és a minisztertanács hozzájárulása nélkül jelentette ki, hogy az akkori Magyarország hadiállapotban áll az Amerikai Egyesült Államokkal. 1942. március 7-én Horthy Miklós kormányzó kifejezett kérésére mondott le. Dr. Keresztes Fischer Ferenc 2 napig volt megbízott helyettese, míg a kormányzó felkérte a következő miniszterelnököt. Dr. Kállai Miklós. Kállai Miklós a MÉP tagja volt szintén, ugyanakkor Horthy Miklós kormányzóhoz elképesztően hű miniszterelnök volt, akit 1942. március 9-én bízott meg kormányalakítással.
Politikáját hinta politikának, de Kállai kettősnek is nevezték, ugyanis a II. Világháború ezen időszakában a magyar kormány úgy igyekezte fenntartani a szövetség látszatát a németek és az olaszok felé, hogy lehetőséget találjanak a szövetségesekhez való átállásra. 1943 őszén titokban tárgyaltak az amerikaiakkal és az angolokkal, emellett a II. Magyar hadsereg már a Szovjetunió területén harcolt. Elfogadták a 4. zsidó törvényt, a magyar zsidókat kötelező munkaszolgálatra küldték. A németek, mivel kiszagolták, hogy Kállaiék hintáznak, ezért a németek megszállták Magyarországot és rávették a kormányzót, hogy Kállait váltsa le, akinek a feladata 1944. március 22-én véget ért. Sztójai Döme. Sztójai teljesen kiszolgálta a német megszállókat. Bevezette a Dávid csillagviselését a zsidók számára az utcán, szervezetten deportáltatta a kormánya a zsidókat a koncentrációs táborokba, amit Horthy le akart állítatni, de Sztójai emberei Budapestre akarták vezényelni a csendőröket a fővárosi zsidók teljes deportálására. A kormányzó páncélosokkal állta el a csendőrök útját, akik ezek után a kormányzói utasításnak megfelelően lassították, és 20 nappal később teljesen leállították a deportálást. Emiatt került sor a vidéki zsidóság összegyűjtésére, és munkaerő kölcsönzésnek álcázva deportálták őket. Sztójai elküldte a németeknek a Horthy ajánlatot, miszerint Svédországba és Palesztinába költöztetik a magyar zsidókat, de a németek nem vettek erről tudomást. Az ország valamennyi politikai vezető beosztásában Sztójai miniszterelnök tisztogatást szervezett, a szélső jobboldali pártokat és a tömegmozgalmakat betiltotta, mindenhova Horthyhoz hű embereket szervezett be. Mivel a kormányon belül marakodás lett urrá, hogy több német barát miniszterre van szükség, egy szervezkedésnek köszönhetően Imrédy Béla saját pártját, a Magyar Megújulás pártját kizárták a kormányból. 1944. augusztus 29-én Szent Iványi Domonkos, a Magyar Függetlenségi Mozgalom vezetője, leváltatta Sztójai Dömét a román átállás zűrzavarában, hogy előkészítse a terepet egy katonai kormány létrehozására. Lakatos Géza. Lakatos Géza egy párton kívüli vezérezredes katona volt, aki elsősorban volt katona, és aztán csak miniszterelnök. Vagyis mindent pontosan úgy intézett, ahogy Horthy Miklós kormányzó óhajtotta. Lakatos miniszterelnök ugyanis a kinevezését követően leváltatta valamennyi német barát államtitkárt és azokat is, akik szervezték a zsidó deportálásokat. Titokban előkészítette a háborúból való kilépését az országnak, és a fegyverszünet megkötését, azonban a sikertelen kiugrási kísérlet után német nyomásra megfosztották a hatalmától és őrizetbe vették. Szálasi Ferenc. 1944. október 16-án vette át Szálasi Ferenc, a Nyilaskeresztes párt, a hungaristák vezetője a hatalmat, aki puccs útján lett kormányfő és államfő egy személyben, és a Szent Koronára felesküdve nemzetvezetőnek hivatta magát német és olasz mintára, kormányát hivatalosan a Nemzeti Összefogás kormányának nevezték. A megmaradt magyar zsidóság deportálása és valamennyi közigazgatási pozíció nyilasoknak való átadása köthető a nevéhez, valamint az ország teljes kiszolgálása a német érdekeknek. Október 30-ától az ország területét hadműveleti területnek nyilvánította, vagyis innentől a katonai bíróság bárhol, bármilyen esetben eljárhatott és rögtön ítélhetett. A keleti front érkezésének köszönhetően a szálasi kormány decemberben áthelyezte a székhelyét a Dunántúlra. 1945. március 28-án szűnt meg, amint elhagyták Magyarország területét. Miklós Béla. 1944. december 22-én alakult Debrecenben az ideiglenes nemzetgyűlés jóvoltából az ideiglenes nemzeti kormány, aminek tagjai a nyilas terror során betiltott pártok tagjai voltak. Miniszterelnöke Dálnoki Miklós Béla lett, aki egy Horthyhoz hű, de béketárgyalást támogató honvédtiszt volt. 1945-ben az ő kormányának volt köszönhető, hogy fegyverszünetet sikerült kötni a Szovjetunióval. Földreformot hirdettek, így rengeteg földműves jutott új földekhez, és kezdték újra felállítani gazdaságaikat. 1945. november 15-én az új nemzetgyűlési választáson ért véget feladata. Tildy Zoltán. 1945. november 15-én kezdte meg munkáját a független kisgazda Tildy Zoltán vezette kormány, amit a Szövetséges Ellenőrző Bizottság folyamatosan figyelt, és a magyar kommunisták durva térnyerése jellemezte.
1946. február 1-én kiáltották ki a második magyar köztársaságot, aminek Tildy Zoltán lett a köztársasági elnöke, így új miniszterelnökre lett szükség. Nagy Ferenc. A második magyar köztársaság első miniszterelnöke a független kisgazdapártból ismert Nagy Ferenc lett. A kormányzat sikeresen kezelte a második világháborúból fakadó súlyosbodó inflációt, és 1946. augusztus 1-én bevezette a forintot, mint új fizetőeszközt. Nagy Ferenc kormánya kapta a feladatot, hogy képviseljék Magyarországot a Párizsi békekonferencián. Mivel a kommunisták a szovjet minta szerint államosítani akartak és tervgazdaságban gondolkodtak, ezért Nagy Ferenc ezt igyekezte a belviszály során minél inkább elfojtani. A Magyar Kommunista Párt nyomására és a kisgazdák lejáratásának kényszerítésének hatására kiszorultak a demokráciát támogató politikusok. A szalámi taktika hatására Nagy Ferenc 1947. május 31-én mondott le. Dinnyés Lajos. A kommunisták térnyerésének ellenére kisgazdaként Dinnyés Lajos kapott felhatalmazást kormányalakításra. Az 1947-es választás után, habár megalakította második kormányát, mégis már csak báb kormányként működött, hiszen kiszolgálta teljesen a kommunista érdekeket. Megkezdődtek az államosítások és a tagosítások. Létrejött a Magyar Dolgozók Pártja, aminek egyik vezetője a miniszterelnök helyettes Rákosi Mátyás volt. A második Dinnyés kormány 1948. december 10-én bukott meg, mert a miniszterelnököt tették felelőssé azért, hogy a pártjából emigráltak. Innentől nem volt kérdés, hogy Magyarország szovjet érdekeltségű állammá válik. Doby István. Doby István az első egypártrendszerű választáson nyert és alakíthatott kormányt. 1949. augusztus 20-án bevezették az új alkotmányt, és innentől az ország neve Magyar Népköztársaság lett. A miniszterelnök titulus helyébe a minisztertanács elnöke cím, míg a köztársasági elnök helyére az elnöki tanács került, aminek vezetője az elnöki tanács elnöke volt. Doby tehát a minisztertanács elnöke lett. Elnöksége alatt rengeteg koncepciós per zajlott az országban, így a Magyar Dolgozók Pártjához nem hűnek tartott kommunistákat is elítélték. 1952. augusztus 14-én az elnöki tanács elnöke lett, így kormányfői feladatairól lemondott. Rákosi Mátyás. Rákosi Mátyás Dinnyés Lajos óta a háttérből irányító valódi vezetője volt az országnak, azonban tényleges, nyilvános szereplése az ország élén mindössze egy évig tartott. A minisztertanács elnökeként ő hozta létre a legnagyobb létszámú magyar kormányt a történelemben, és mellette a legtöbb minisztérium létrehozása is az ő nevéhez köthető. A Rákosi kormánynak 33 tagja volt. Sztálin mintájára személyi kultuszt épített ki, és rengeteg festmény, szobor őrizte arcképét, dalok és versek szóltak róla. Népszerűségének végét jelentette, hogy Sztálin legjobb tanítványának hivatta magát, és pekhére a szovjet vezető halála okozta az ő politikai népszerűtlenedését, még a párton belül is. Munkáját 1953. július 4-én fejezte be. Nagy Imre. Első kormány. Nagy Imre kommunistaként egy új irányvonalat kívánt felvenni, viszont a helyettesei mind olyan kommunisták voltak, akik a sztálinista eszméket védték, és a kulcspozíciókat őrizték. Kinevezésére Moszkva nyomására került sor, mivel Rákosi Mátyás rendszerében számos hibát éltek felfedezni, ami miatt tartottak attól, hogy előbb-utóbb kicsúszik az irányítás. Nagy Imre szakított a korábbi erőltetett iparosítással, és igyekezte elérni, hogy a rákosi szimpatizáns elvtársak ne akadályozzák az enyhítő folyamatokat. Rákosi moszkvai kényszerpihenője után elérte, hogy Nagy Imrét megvádolják azzal, hogy a párton belül frakciót kívánt alkotni, és ezért kizárták őt, és ellehetetlenítették az aktív politikai tevékenységtől 1955. április 18-án. Hegedűs András. Hegedűs András kormánya Nagy Imrét követte, és teljes egészében a Rákosi-féle elvek mentén folytatta tevékenységét. Az 1956-os forradalom kitörésének másnapjáig volt hivatalban. Nagy Imre. Második és harmadik kormány.
Mivel a tömeg Nagy Imrét akarta, ezért 1956. október 24-én megörökölte a Hegedűs András féle minisztertanácsot, amit október 27-én cserélt le. November 3-án alakult meg a harmadik kormány, ami egy valódi többpárti koalíciós kormány volt már. Gyakorlatilag egyetlen napig működött, de jogi értelemben csak november 12-én szűnt meg a forradalom leverése után és a szovjet katonák bevonulását követően. Nagy Imre az 1956-os forradalom mártír miniszterelnöke lett, akit a tevékenységért később kivégeztek. Kádár János. Első kormány. 1956. november 7-én alakult Kádár János kormánya Szolnokon, a kommunista, újvonalas politikust Moszkva keményen támogatta. Az első Kádár kormány feladata a szovjet mintájú államberendezkedés teljes visszaállítása volt. A minisztériumokat emberhiány miatt összevonták, a munkástanácsokat és a forradalmi lázongókat elfojtották. Az új állampárt a Magyar Szocialista Munkáspárt lett. A kormány 1958. január 28-án fejezte be hivatalát, ugyanakkor innentől akárki is lett a minisztertanács elnöke, Kádár maradt a valódi vezető. Münich Ferenc. Münich Ferenc elnöksége alatt folytatódtak az 1956-os forradalmárok elleni megtorlások, megkezdődtek a kirakatperek és Nagy Imre pere is. Újra elkezdték a parasztokat termelőszövetkezetekbe kényszeríteni, a földjeiket tagosítani. Münich hivatala 1961. szeptember 13-án ért véget. Kádár János. Második kormány. A második Kádár kormányra erősödött meg a Kádár-rendszer. 1963-ban már az ENSZ nem foglalkozott többet az 1956-os forradalom okozta magyar kérdéssel, mind a fegyveres harcokkal és a hirtelen megindult magyar menekült áradattal. A második kormány feladatai 1965. június 30-án értek véget. Kállai Gyula. Kádárt Kállai Gyula váltotta a minisztertanács elnöki székében. Tevékenysége kimerült a Kádár-rendszer fenntartásában és annak zavartalan működtetésében. Feladatait 1967. április 14-éig látta el. Fok Jenő. Fok Jenő elnöklete alatt vált ismertté a Kádár-rendszerben meghonosodott új gazdasági mechanizmus. A reformprogram folyamatosan csökkentette a központosítást, az árak liberalizálódtak, vagyis néhány termék az országban már piaci áron vált kaphatóvá, ami jóval magasabb volt az évtizedeken át megszokotthoz képest. A központilag meghatározott bérrendszer helyett a vállalatok dönthettek a fizetések mértékéről. Ez a program azonban az MSZNP-n belül komoly vitákat szült, így 1975. május 15-én félreállították Fokkot. Lázár György. Lázár György kormányzata már visszafordíthatatlanná tette a Magyar Népköztársaság gazdasági nehézségeit. Ez az új gazdasági mechanizmus visszavonásának az eredménye volt. Az anyagi biztonságát és a jólétét a magyar állampolgároknak nyugatról felvett hitelekből fedezték, ezzel jelentősen növelték az ország államadósságát. Az újabb hitelek megszerzéséért így csatlakozott Magyarország a Nemzetközi Valuta Alaphoz. Lázár György hivatala 1987. június 25-én ért véget. Grósz Károly. Grósz Károly a minisztertanács elnökeként már a szocializmuson keresztül megvalósuló nyitást képzelt el a piacgazdaság felé. Bevezette kormányzatával az áfát és az SZIA-t, piacosítani és decentralizálni kívánta a gazdaságot, a párt éléről félreállítatta Kádár Jánost 1988-ban, de a gyorsan végbe menő változásokat már nem tudta megfelelően koordinálni és kezelni. Amikor tudtára jutott, hogy az országban ellenzéki politikai körök szerveződtek, fehér terrort és ellenforradalmat vizionált, hevesen és valóságtól elrugaszkodottan véleményezte a másképpen gondolkodókat, ami újabb nem várt népszerűtlenséget okozott az MSZNP számára. 1988. november 24-én váltották le. Németh Miklós. Németh Miklós vezette a Magyar Népköztársaság utolsó és a harmadik Magyar Köztársaság első kormányát.
Németh Miklós miniszterelnökként a békés rendszerváltozást igyekezte elősegíteni, a nemzeti kerekasztal tárgyalások során a törvényhozásba igyekezte bevonni az ellenzéki politikusokat is. A Magyar Szocialista Munkáspárt újjáalakult Magyar Szocialista Párt néven. A törvényhozás során a német kormány politikai önállóságra tett szert, és létrehozták a rendszerváltozáshoz szükséges törvényeket. 1989. október 23-tól az ország neve Magyar Köztársaság lett. Németh Miklós 1990. május 23-áig volt miniszterelnök. Antall József. Antall József volt a rendszerváltás utáni első szabadon választott miniszterelnök. Kormánya egy hárompárti koalícióból tevődött össze. A Magyar Demokrata Fórumból, a Keresztény Demokrata Néppártból, vagyis a KDNP-ből, és a Független Kisgazdapártból. 1991-ben aláírta a Visegrádi Együttműködést, szerepet vállalt a KGST és a Varsói Szerződés megszüntetésében, előmozdította a piacgazdaság kiépítését hazánkban. A munkanélküliség azonban reális adatokat ért el a kádári nem létezéstől, és mellette éves szinten 25-35%-os infláció növekedés volt jellemző. Megjelentek a jövedelmi egyenlőtlenségek, az utcai biztonság összeomlott, a bűnözési ráta megtöbbszöröződött. Az Antall kormány kénytelen volt az üzemanyag árát 65%-kal emelni, mivel a Szovjetunió felbomlása után már nem tudta az ország a korábbi 80% kedvezményes áron megvenni az éves felhasználás 4/5-ét, míg a maradék 1/5-ét a világpiacról kellett, hogy beszerezzék. A Magyar Televízió, mivel elhallgatta Antall József tévés beszédét az ügyben, ezért egy rögtönzött taxis blokkád alakult ki az országban. Emiatt kormányválság alakult ki, a kisgazdák egy része Tordján József vezetésével kiváltak a koalícióból. Antall József 1993. december 12-én hunyt el. Boros Péter. Boros Péter az országgyűlés szavazásával 1993. december 21-én vette át a miniszterelnöki széket, hogy folytassa Antall József és a koalíció munkáját. 1994-ben ő kezdeményezte, hogy Magyarország csatlakozhasson a NATO-hoz. 1994. július 25-ig töltötte be a posztot. Horn Gyula. Az MSZP és a Szabaddemokraták Szövetsége, vagyis az SZDSZ koalíciójával a választást megnyerve Horn Gyula alakíthatott kormányt. A koalíció kétharmados volt a parlamentben, azonban vállalta, hogy csak akkor módosítanak kétharmados szavazatot kapott törvényeken, amennyiben konszenzus van ebben az ellenzékkel. Miniszterelnöksége alatt vezették be a Bokros Lajos miniszterről elnevezett Bokros csomagot, amivel a magyar állam elkerülte a pénzügyi csődöt, és az ország gazdasága rövid időn belül növekedési pályára tudott állni, azonban a társadalmi hatásai súlyosak voltak. A magyar közéletben ezért vált szorosan összefüggő fogalommá a reform és a megszorítás. Horn Gyula a miniszterelnöki székét 1998. július 6-áig tartotta meg, miután elvesztette az 1998-as választást. Orbán Viktor. Első kormány. A Fiatal Demokraták Szövetsége, a Fidesz vezető politikusa Orbán Viktor az 1998-as választási eredmények tükrében egy koalíciós kormányt alakíthatott a Független Kisgazdapárttal és a Magyar Demokrata Fórummal, vagyis az MDF-fel szoros együttműködésben. 1999-ben Orbán Viktor aláírta a NATO csatlakozásról szóló jegyzőkönyvet, majd a Fidesz liberális vonala erre az időszakra váltott egy konzervatívabb értékrend felvételére. Az első Orbán kormány érdeme volt a családi adókedvezmény bevezetése, a diákhitel és a fiatalok otthonteremtésének támogatása, a hazai vállalkozásokat segítő Széchenyi terv létrehozása, a Magyarországot és Szlovákiát összekötő Mária Valéria híd újjáépítése és a Nemzeti Színház felépítése. 2001-ben a kormányt összetevő koalíció felbomlott. Habár csökkent az államadósság 2001-ről 2002-re, nem csak ez, de még az infláció is emelkedésnek indult. Ezzel kitolódott annak esélye, hogy Magyarország eurózóna lehessen és csatlakozhasson az Európai Unióhoz, ami az első Orbán kormány céljai közt szerepelt. A GDP növekedés ezzel szemben erősebb volt, és a munkanélküliség aránya is csökkent. A 2002-es választást elveszítve Orbán Viktor 2002. május 27-ig töltötte be a miniszterelnöki feladatait. Medgyessy Péter.
Medgyessy Péter az MSZP-SZDSZ koalíció jegyében alakíthatott kormányt. Működése során komoly válságba került, amikor az indulás évében kiderült, hogy a miniszterelnök a rendszerváltás előtt titkosszolgálati 3/2-es D209-es kódszámú ügynök volt. 2004-ben a Magyar Köztársaság csatlakozott az Európai Unióhoz. Ebben az évben Medgyessy egy kormányátalakítást eszközölt és le akarta váltani Csillag István SZDSZ-es gazdasági minisztert, aki válaszul bizalmatlansági eljárást akart kezdeményezni a kormányfővel szemben. Medgyessy azért, hogy elkerülje az eljárást, le akart mondani 2004. augusztus 25-én, de ezt később visszavonta, majd végül mégis lemondott. Szeptember 19-én ért véget a hivatali ideje. Gyurcsány Ferenc. Első és második kormány. Gyurcsány Ferenc váltotta Medgyessy Pétert a megmaradt MSZP-SZDSZ koalíció jegyében a miniszterelnöki székben. Kormányát a 100 lépés programja határozta meg, amiben reformokat ígért. A kormányfői tevékenységét számos kritika érte, különösen azért, mivel korábbi üzleti tevékenységei miatt összeegyeztetetlennek vélték a személyét az akkori politikával, továbbá korrupciós vád is érte. Az MSZP népszerűsége ettől függetlenül folyamatosan nőtt. A 2006-os választáson az MSZP és az SZDSZ együttesen szerzett parlamenti többséget. A rendszerváltás óta Gyurcsány Ferenc kormánya lett az első, amit a választók hatalmaztak fel arra, hogy folytassák a hivatali munkát. 2006 nyarán, habár reformokat akartak bevezetni a kormányban, mégis takarékoskodási megszorításokat és intézkedéseket kellett bevezetni a költségvetés aggasztó helyzete miatt. 2006. szeptember 17-én kiszivárgott a Balatonőszödön elhangzott, az MSZP frakcióülésén elmondott beszéde, ami a köztudatban csak őszödi beszédként híresült el. A kiszivárgás módja tisztázatlan, viszont a hangfelvételen a miniszterelnök elismerte, hogy ő és a kormánya hazudnak az embereknek. A beszéd hatására sorozatos tüntetések vették kezdetüket, elszállt a GDP arányos államadósság, és az IMF-től a Gyurcsány kormány újabb hiteleket vett fel. A rezsijárak emelkedni kezdtek. A társadalmi súly azért is nehezedett a kormányzatra, mivel a tüntetést leverő rendőrök többségének nem volt azonosító száma, tehát nem lehetett tudni, hogy bizonyos rendőri túlkapásokat a tüntetőtömegben kik követték el. A koalícióból 2008-ban az SZDSZ kilépett, 2009. április 14-én a konstruktív bizalmatlansági indítványt elfogadták Gyurcsány Ferenc miniszterelnökkel szemben, aki ezen a napon lemondott. Bajnai Gordon. Gyurcsány Ferenc lemondásával az MSZP-SZDSZ koalíció megegyezett egymással, és a párton kívüli Bajnai Gordont, a korábbi nemzeti fejlesztési és gazdasági minisztert kérték fel miniszterelnöknek. A gazdasági világválság hatására megszorító intézkedéseket vezetett be, kormányzatának létjogosultságát az országgyűlés egy része és a magyar társadalomnak több mint fele kétségesnek tartotta, a Gyurcsány kormány által gerjesztett gazdasági és társadalmi válságból kiindulva. Intézkedései azonban javuló eredményeket mutattak az ország gazdaságát illetően, mérsékelni tudta az okozott károkat a megszorítások ellenére. Kétoldalú tárgyalásokat folytatott, hogy a Magyar Köztársaság megítélése nemzetközi szinten javuljon. A 2010-es választáson nem indult újra. Hivatala május 29-én ért véget. Orbán Viktor. Második, harmadik, negyedik és ötödik kormány. Orbán Viktor 2010-től lett újra magyar miniszterelnök a Fidesz-KDNP koalíciójában kétharmados többséggel, a választásokat megnyerve. A második kormányzat alatt megadóztatták a banki szektort és az energetikai szektort. A 2010-es vörösiszap katasztrófa során törvényt hoztak arról, hogy természeti katasztrófa esetén az állam bármelyik cég irányítását átveheti. 2011-től a személyi jövedelemadó egy kulcsos adórendszerű lett, és újra bevezették a családi adókedvezményt. 2012-ben fogadták el Magyarország új alkotmányát, amit innentől alaptörvénynek nevezünk. Ez alapján hazánk hivatalos neve lett Magyarország. Több lépésben igyekezték a devizahitel károsultakat segíteni. 2013-tól kezdetét vette a rezsicsökkentési program. A 2014-es választási győzelem után megint kétharmaddal indult el a harmadik Orbán kormány. Bevezették a reklámtörvényt, és Orbán Viktor miniszterelnök felvázolta egy illiberális állammodell tervét. 2015 nyarától az Európába érkező háborús, politikai és gazdasági menekültek ellenőrzését zászlóra tűzve megkezdte az Orbán kormány az ország déli határának figyelését és ellenőrzését. Erre az időszakra nem csupán sikerek, de a személyi körüli konfliktusok is teret nyertek, miszerint Simicska Lajos üzletemberrel komoly nézeteltérése akadt a média felett gyakorolt tulajdonviszonyok tekintetében, továbbá a médiában visszatérő vita tárgya lett
hogy a személyhez köthető ismerősök, rokonok jutottak hozzá közbeszerzésekhez, és hatalmas vagyonra tettek szert. A 2018-as választási győzelmet követően a negyedik kormányát is elindíthatta a miniszterelnök. Jean-Claude Juncker, az Európai Bizottság elnöke diktátornak nevezte tréfásan a miniszterelnököt, amit átvett az amerikai média, de még a magyar tüntetések szidalmainak visszatérő szava lett, időnként a keresztnevének keresztezésével diktátornak illették. A legerősebb kritika, amit vele szemben megfogalmaztak, hogy az első Orbán kormány veresége után Gyurcsány Ferenccel állt kivitázni a választáskor, azonban mivel ott nem tudott eredményt elérni, azóta nem bocsátkozik politikai vitába szállni más pártok miniszterelnök jelöltjeivel. Továbbá az a nehezményezés érte, hogy a Gyurcsány kormányzat kudarcait nem számoltatták el. Az 5. kormányát a 2022-es választás követően hívta életre. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, iratkozzatok fel a csatornára, ha még nem tettétek, és ne felejtsétek el kipróbálni a World of Warships játékot a leírásban található linken keresztül. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!